before my eyes is a desert of stone and ice. The surface red like Mars, as the winds flow in galactic times, where no one ever found the crying winds that sound. Was it really once a land, and a life it might have held? What flourished here before? Wasteland, wasteland. I wanna make it to the end, but the grooves in the sand are electrified, and I'm tied to the bone, still energized, and I'm jumping to avoid the vault, to escape the old, to reach the point of reach. A radioaktivitás egyike azoknak a dolgoknak, amelyeket nem tudunk észlelni. Nincs szaga, nincs fénye, nem érezzük semmilyen módon. Pontosan ezért hosszú ideig nem is féltek tőle az emberek, hiszen például fiziokterápiás kezelések alapjául használták fel, még radioaktív fogkrémet is forgalomba hoztak a 20. század elején. Ahogy telt az idő, ijesztő jeleket tapasztaltak, és rájöttek arra, hogy bizony ez egy veszélyes dolog, nagyon komoly akut és késői károkat okozhat. Az energetika például egy olyan ág, ahol éppen hatalmas mennyiségű radioaktív anyagok felhasználása miatt nagyon-nagyon-nagyon sok ember kerül vele kapcsolatban, és ez bizony hosszantartó problémákat is okozhat. There is a study in Germany. The result is in the surrounding of every nuclear plant, and that means nuclear power plants, but also final deposit places like temporary storages, as we have one at Gorleben. There are 113 Castor transport systems with high radioactive waste. We have an impact of the birth of children. There are many girls that are not born because of the radioactivity. The study is called the Lost Girl Study, because female embryo, they are much more sensible to radioactive radiation, and these children are not born children. So we have an impact on genetics, and it's not known everything. We have to do much more researches on this, but it's very, very dangerous material that we have created by producing nuclear energy and nuclear waste. Az atomerőmű az atommaghasadás elvén működik. Ez annyit jelent, hogy urán-235-ös izotóp hasad benne és termeli az energiát. Eközben azonban úgynevezett hasadvány és bomlás termékek keletkeznek, amelyek folyamatosan elszennyezik a fűtőelemet. Gyakorlatilag ebből szabad szemmel nem lehet látni semmit, de a lényeg, hogy a fűtőelemben elnyelődnek a neutronok, és hát nem tud az atommaghasadás tovább fennmaradni. Ezt hívjuk kiégett fűtőelemnek. A reaktorokat üzemanyaggal kell üzemeltetni, ezek olyan fém szerkezetek, amiben megtaláljuk azt a hasadásra alkalmas anyagot, jellemzően uránt, ami a láncreakció során ugye, hőt termel. Na most ennek a dúsítása olyan 3-4% akkor, amikor berakják a reaktorba, amikor úgy hívják, hogy kiég, tehát elfogy benne döntően a hasonlóképes urán, akkor ki kell venni. Innentől kezdve kiégett üzemanyagnak hívják ezt az anyagot, ami annak ellenére, hogy a reaktorban már nem használható, nem hulladéknak tartja számon a magyar jogszabályrendszer. A radioaktív hulladék az, ami egy olyan anyag, ami radioaktív, és már további használatra alkalmatlan. Az atomerőműben hívják például így azokat a munkaeszközöket, amelyek szennyeződnek sugárzással, munkaruhákat és különböző berendezés részeket, amelyeket ugye már meg kell válni tőle, de nem lehet csak úgy megszabadulni tőle, hiszen nem rendes sima hulladéknak minősül radioaktív hulladéknak. Ezeknek az aktivitása alacsonyabb. Lehet, de lehet magas aktivitású hulladék is. Ezektől viszont élesen minőségileg elválik, és nem feltétlenül csak a sugárzás mennyiségében, vagy az aktivitásában válik el. Azok a kiégett üzemanyagok, amelyek nem csak úgy nagyon aktívak és nagyon sugárzóak, hanem nukleáris anyag található bennük, ami azt jelenti, hogy hasadóanyag van benne, ami a problémákat számos szempontból tovább bonyolítja.
Radioaktív anyagok, hosszú felezési idejű, nagy aktivitású radioaktív anyagok végleges elhelyezése máig nem megoldott. A kiégett fűtőelemek elhelyezésére persze sok regényes ötlet van, ugye lőjük ki a világűrbe, lőjük be a napba, stb. Hát ezek sci-fi kategóriájába tartoznak e pillanatban. Ennek a problémának a megoldására született már néhány ötlet az elmúlt évtizedekben, de ezek közül egyik sem futott ebbe azt a pályát, hogy komolyan vehetőnek tekinthessük, vagy elfogadhatónak tekinthessük. Előfordult, hogy azt mondták, hogy csomagoljuk be jó biztonságos, és siessük az óceán mélyére. Nem, szerencsére ezt hamar rájöttek és elvetették azt, hogy azért nem garantálhat, hogy az óceán fenekén ezek tényleg százezredekig ott biztonságosan kezelhető. Fölmerültek ilyen megoldási ötletek, hogy lőjük ki a napba, vagy lőjük ki az űrbe. Na most ugye az űr sem szennyezzük alapvetően, tehát az sem illik, másfelől pedig tehát annál rosszabban nehéz elképzelni, mint az, hogy felbocsájtunk egy rakétát, és azzal történik valami menet közben. Azért ilyenre volt példa nem egyszer az űrkutatás történetében. Na most, hogyha ez egy kiégett üzemanyagokat szállító rakétával történik, annak igen komoly és tulajdonképpen beláthatatlan következményei lennének. Így jutott el a nukleáris iparág ma oda, hogy a úgynevezett mélygeológiai eltemetést kellene alkalmazni, ami mindig azt tűnik a legkevésbé kockázatosnak. A radioaktivitás alapvető jellemzője, hogy nem lehet megsemmisíteni, nem lehet kikapcsolni, nem lehet közömbösíteni. Tehát más megoldás nincsen jelen pillanatban, mint az, hogy a radioaktív anyagokat, főleg a nagy aktivitású anyagokat el kell szeparálni, és erre a legjobb ötletnek a mélységi elhelyezést tartják a legtöbb esetben. Természetesen a mélységi elhelyezésnél is az alapvető olyan geológiai réteget találni, amelyik esetleg 100 000 vagy millió évekig nyugalomban lesz még, miután nyugalomban volt. Na most a világon rengeteg projekt van, minden országnak van nemzeti projektre erre, és minden ország a másikra vár, hogy valaki már deklarálja egyszer, hogy van ilyen végleges lerakója. De lényegében még senki nem deklarálta azt, hogy van ilyen végleges lerakója. Ez a probléma, húzza mindenki az időt, és az egyes országokban pedig zajlanak a kutatási engedélyezési eljárások. Nagyon kevés gyakorlati tapasztalata van a legtöbb kutatónak, mélységi laborok működnek néhány helyen, de hát itt felgyorsítva kéne vizsgálni néhány év alatt olyan folyamatokat, amelyek a valóságban 100 000 év alatt zajlanak le. We put it back to where we took it from. The uranium goes back into the uranium mines. We put the spent fuel there, but this is technically completely impossible because mines, of course, are not built for storing stuff so long. And where mines are, all kind of ore, uranium ore is usually where there's fault lines in the crust of the earth, and that's why there is these ores at all. So it's seismically, geologically completely unfit. So it's not even something you could think of. Plus, usually mines get flooded when they're closed and are unstable because of all the mining. So this is just another crappy blah blah discussion. Still in Germany and in all other European countries, no solution for storage of highly radioactive waste, which has to be stored safely from the environment for 10,000s of years. And I think just the idea is a little bit crazy. This is hubris. So at the moment there is no idea how to store the waste. There is worldwide not one only place that is able to store high radioactive waste. There are many projects in the world that failed. For example, in the United States, they cancelled all the plans. In Germany, the plans are not taking a next step because there are many questions and no answers. The very big problem is to store this very dangerous radioactive waste from the environmental and not getting to the people. So people will not drink contaminated water, will not eat plants from contaminated earth, and will not breathe contaminated air. How long we will have to deal with nuclear waste? That means not just at least 400,000 years, it will be millions of years. Actually, Germany are saying, or in Germany,
The commission which deals with these issues, radioactive waste management, are proposing that we should be able to look after nuclear waste for a million years. We just don't think it's realistic to estimate that the people will be able to ensure the safe radioactive waste management for such a long time, basically. So in these terms, if you look at this, yes, there is a waste which will have to be treated somehow. It will be costly. It will require lots of time. It will require procedure which will not be hurried by some deadlines which were set up. Érdekes kérdés, hogy vajon mennyi radioaktív hulladék van a világon, főleg ez a nagy aktivitás, és hosszú felezésére, aminek az elhelyezése problémát okoz. Olyan adat kering, hogy a kiégett fűtőelemek jelenlegi tömege körülbelül 1 negyedmillió tonna lehet világszerte, de ne felejtsük el, hogy ehhez még sok minden egyéb is hozzájön. Tehát egy leszerelt atomerőmű esetén az atomreaktor, a reaktortartály, egyéb fémelemek, a biológiai védelem, tehát ez sok-sok ezer tonnányi fém, beton és egyéb jellegű anyag, amelynek az elhelyezéséről, szeparálásáról gondoskodnunk kell. Na most a másik kérdés az, hogy mennyi ideig. Hát tulajdonképpen ez most attól függ, hogy melyik izotóp felezés idejét nézzük, mert van egy olyan szabályos sugárvédelemben, hogy általában, hát nagy általánosságban mondjuk 10-szeres felezési idő után tekintünk egy radioaktív anyagot már inaktívnak, hát ez egy ilyen nagyon egyszerű ökolszabály. Most így a szám, ha plutóniumra gondolok, akkor negyedmillió évig kell várnunk, de egyéb izotópok esetén esetleg több millió évig kell várnunk. Tehát az az igazság, hogy mindenképpen gyakorlatilag a történelmi korokat többszörösen felülmúló ideig. High radioactive waste will be dangerous for 40,000 generations. This is a time period we cannot really have an overview about it. We cannot really make decisions for the next coming generations for so many years. Egy 2 évvel ezelőtti adat szerint 270 000 tonna kiégett fűtőelem van ma a világon. Szerintem azt érdemes egy pillanatra elgondolni, vagy így elképzelni, hogy fognak 270 000 tonna ilyen rudat, és akkor azt gondoljuk el, hogy ezt beletolják a földbe, bele a föld mélyébe. És akkor ennek kellene 240 000 évig kitartania. 270 000 tonna nagyon veszélyes, sugárzó szemetet bele akarunk-e tolni a föld mélyébe, annak a földnek a mélyébe, amelyben élünk. Bennem ez rossz érzéseket kelt ezt elgondolni. The Germans had a commission in beginning of, I think 2001, also including scientists, and they said the safety case, the time you have to prove that the repository is safe till all radioactivity decays is 1 million years. Kiégett fűtőelemeket elvileg 240 000 évig kellene biztonságosan, hermetikusan elzárva a külvilágtól tárolni. Ez pedig, hogyha belegondolunk ebbe egy kicsit, ez szerintem egy teljesen felfoghatatlan időtávlat. Ugye a kiégett fűtőelemek azok a kazetták vagy csövek, amelyek bent vannak az atomerőmű reaktorába és termelik a hőt, amely aztán átalakítás során villamos energia lesz. Ezek egy idő után kifulladnak, ki kell őket onnan szedni, újakat kell beletenni, és onnantól kezdve, hogy kiszedik az atomerőműből ezeket a fűtőelemeket, egy nagyon komoly problémával nézünk szembe. Ugyanis ezek a fűtőelemek nagyon komoly radioaktív sugárzással bírnak, és 24 000 év az úgynevezett felezési idő, és ennek 10-szer kell eltelnie ahhoz, hogy egy ilyen radioaktív kazetta, fűtőelem ne legyen káros a külvilág számára. Tehát 240 000 évről beszélünk. Azt gondolom, hogy
A 240 000 évig garantálni egy épületnek vagy egy megőrzőnek a fennmaradását, az számomra egy bluff. Számomra ez nem egy belátható idő, hogyha visszagondolunk a körülöttünk lévő épületek 100, de legfeljebb 200 évesek. A legkésőbbi építmény ma a világon, az egyiptomi piramisok kb. 4500-5000 évesek. Na most ennek a 60-szorosát kellene tudni úgy biztosítani, hogy ott ne essen semmiféle probléma. Én azt gondolom, hogy ez egy filozófiai szempontból is egy kivitelezhetetlen dolog, tehát ezt szerintem nem lehet megcsinálni. Vagy aki azt mondja, hogy ezt meg tudja csinálni, annak olyan fajta optimizmusa van, ami szerintem nem reális. Ezeknél az atomerőműveknél bebizonyosodott az, hogy 30 évig se tudunk előrelátni, tehát senki se tudta azt, hogy Fukushimánál egy akkora szökőár fog jönni, de mégis jött. Tehát én azt gondolom, hogy azt állítani, hogy 240 000 évig nem lesz semmiféle probléma abban a mély üregbe, vagy abban a mély tárolóban, amit belefúrnak a földbe több száz méterre a felszín alá, hogy ott azt hermetikusan lezárják, és ott nem lesz se földrengés, se nem önti el a víz, vagy én nem tudom, nem rabolja ki azt valaki más. Ez szerintem megint egy olyan hozzáállás, ami szerintem nem kellőképpen reális. Azzal szoktak érvelni az atomenergia tisztasága mellett, ugye, hogy alapvetően ez nem termel annyi környezeti szennyet, mint például egy lignit vagy egy szénalapú erőmű, tehát nincsen CO2 kibocsátás. Ez azt gondolom, hogy egy részigazság. Ez egy olyan megközelítés, ami bizonyos dolgokról nem akar tudomást venni. Nem akar arról tudomást venni, és nyilván szándékosan, hogy az atomerőművekből kikerülő fűtőelem kazettákkal 240 000 évig kell kezdeni valamit, és ha ezek a fűtőelem kazetták 240 000 éven belül érintkezésbe lépnek a környezettel, tehát mondjuk sérül a védelmi rendszerük, sérül az a tároló, amiben őket elhelyezték, akkor ez egy sokkal komolyabb geológiai vagy ökológiai katasztrófa lehet, mint mondjuk egy szénerőmű kibocsátási adagja. Tudnélik, ott elkezdik szennyezni nagyon tartósan és nagyon hosszú ideig azokat a részeket, amelyekkel kapcsolatba kerülnek, tehát ha belefolynak egy folyóba, akkor a folyót kezdik el szennyezni, ugye a folyó az megy tovább bele egy tengerbe, és így tovább. Tehát ez egy nagyon nagy hatású folyamat, tehát én azt gondolom, hogy aki azzal érvel, hogy az atomenergia tiszta, az pont erről a nagyon komoly problémáról szándékosan nem akar tudomást venni. A 240 000 évvel kapcsolatban fel lehet még azt a kérdést is tenni, hogy tud-e bárki felelősséget vállalni 240 000 évvel előre. Itt nem csak arról van szó, hogy a mi vagy a következő generációnak a környezetét, életét veszélyeztetheti ez az adag radioaktív hulladék, hanem az, hogy 100, 200, 300 év múlva ebből lehet-e probléma. És ezért én azt gondolom, hogy azoknak felelősséget kellene vállalni, akik ezt az egészet megtervezik és kivitelezik, csak szerintem az a probléma, hogy ennyi időtávlatra nem lehet. Wasteland, wasteland, I wanna make it to the end, but the grooves in the sand are electrified and I'm tied to the bone, still energized.